Miklos, you prepare. Úgy vettem, hogy Jenny ezt jöjjön érte. Közöttünk, hogy most még nem biztos, hogy között. Martina, noch ein bisschen nach hinten, geh noch ein bisschen nach hinten. So, ja. Und Hüfte vor. Hüfte runter dann, Hüfte runter, genau. Ja, mal Martina. Jawohl, Hüfte. Schnelle Schritte, jetzt, schnell. Schnell. Hüfte vor, runter. Tiefer, geh tiefer. Én láttam, hogy megérdemel mindig ilyet mondani, de bőven Martina. És nagyon-nagyon jó a tempó, szinte tökéletes a technika, egy nagy tapsot hadd kérjünk. Szerintem remek idő lesz, hiba nélkül húzza végig. Az igen, most menne a célba. Azt a mindenit neki. 23-98, torony magasan a legjobb. Azt a mindenit neki.